Kegyelem nékünk és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Magasztaljuk Isten testvéreim a 84. Zsoltár első versét énekelve. A 84. Zsoltár első verse így kezdődik: Ó seregeknek Istene! Emlékeztetem a gyülekezetet arra, hogy Szegedi Kis István születése 500. évfordulója alkalmából érmet verettünk, amelyenek egyik oldalán Szegedi Kis István képe látható a születés és elhalálozás esztendejével, másik oldalán pedig megújult templomunk nyomata. Jelentem, hogy ebből a éremből még van, nem sok, de még van, és akár istentisztelet után is, akár a következőkben is megvásárolható. Folytassuk istentiszteletünket a 266. dicséretünk első, második és harmadik versét énekelve. A 266. dicséret első verse így kezdődik: Egek nagy királya, magasztalunk téged. Yeah.
ami segítségünk az Úr nevében van, aki teremtett, fenntart és igazgat mindeneket. Amen. Kértek testvéreim, figyeljünk együtt Isten szent igéjére. Isten igéjét az apostolok cselekedeteiről írott könyv 16. fejezetének 6-tól 15-ig terjedő verseiből olvassuk. A nevezett helyen olvasható ígét figyelemmel hallgassátok, helyet foglalva. Áthaladtak aztán Frígia és Galácia tartományán, és mivel a Szentlélek megtiltotta nekik, hogy az ígét Ázsiában hirdessék, Mízia felé haladva igyekeztek Bitíniába jutni, de nem eresztette őket Jézus lelke. Áthaladtak tehát Mízián, lementek Troászba. Éjjeli látomás jelent meg Pálnak. Egy macedón férfi állott előtte, aki kérte őt, mondván, jöjj át Macedóniába, légy segítségül nekünk. Mihelyt pedig a látomást látta, azonnal igyekeztünk átmenni Macedóniába, mert megértettük, az Úr hívott oda minket, hogy azoknak prédikáljuk az evangéliumot. Elhajóztunk tehát Troászból, egyenesen Számotrákéba mentünk, és másnap Neápoliszba. Onnét pedig Filippibe, amely Macedónia ama részének első városa és római település. És ebben a városban töltöttünk néhány napot. Szombatnapon kimentünk a városon kívül egy folyó mellé, ahol tudomásunk szerint imádkozni szoktak a zsidók, és helyet foglalva beszédbe elegyedtünk az egybegyűlt asszonyokkal. És egy Lídia nevű, tiatírai városból való istenfélő bíboráros asszonynak, aki hallgatott reánk, az Úr megnyitotta a szívét, hogy befogadja mindazt, amit Pál mondott. Meg is keresztelkedett, egész háza népével együtt. Isten áldja meg az ő igéjének hallgatását, áldjon meg bennünket, hogy legyünk az ő beszédének ne csak hallgatói, hanem befogadói és megtartói. Gyertek, imádkozzunk ezért. Mennyei Atyánk, az Úr Jézus Krisztusban, hálás szívvel állunk meg szent színed előtt a te házadban, hogy áldjuk és magasztaljuk a te nevedet, mert dicséretre és magasztalásra méltó vagy. Így ismertünk meg téged teremtő munkádból, így ismerünk meg téged gondviselésedből, így ismerünk meg abból, ahogy végtelen szeretettel és irgalommal tekintesz reánk, tartod életünket, alkalmat alkalomra készítve nyújtasz nekünk arra, hogy gondolataidat és akaratodat megértve és elfogadva formálódjék kedvedre a mi életünk, és lehessünk dicsőségedre élő teremtményeit, akik ugyanakkor, mert rád figyelnek és akaratod kedves számukra, testvérei, barátai, fele barátai egymásnak, és így hordozzák egymás terhét, így viselik egymás gondját, és így töltik be a Krisztusban kapott törvényt. Köszönjük neked, mennyei Atyánk, minden jó téteményedet és ajándékodat, amellyel közelebbről az elmúlt héten is elláttál bennünket és elhalmoztál bennünket, és hadd köszönjük most meg különösképpen is ezt az alkalmat, az Isten tiszteletnek ezt az óráját, amikor szent színed előtt örvendezéssel és hálaadással állunk meg, mint már annyi esztendő óta ezen a július elejé vasárnapon, hogy találkozzunk egymással, hogy megerősödjünk az összetartozás, a közösség mindennél fontosabb ajándékában, és hogy egymást jobban becsülve, jobban szeretve, küldetésünket ígédből, lelked világosságánál jobban megértve induljunk majd tovább azoknak a feladatoknak teljesítésére, amelyeket hisszük tőled kapunk, és amelyekben szeretnénk engedelmesen,
akaratod szerint élni és szolgálni. Nagyon kérünk, légy velünk szent lelkeddel, egész életünkben és most ezen az istentiszteleten különösképpen, nyisd meg előttünk ígéd gazdag tárházát, hogy értsük jól, amit ígédből tanítasz nekünk, és növeljed a mi hitünket, hogy tudjunk veled együtt gondolkodni, akaratodra reálhagyatkozni, engedelmesen cselekedni azt, amit ránk bízol, hogy életünk a te kezedben legyen áldássá, és a te dicsőségedet és embertársaink javát együtt szolgálja. Áldj meg bennünket az ige hirdetés szolgálatában, és segíts meg, áldj meg az ige hallgatás feladatában, adj értelmet, világosságot, szót és befogadást mindezekhez lelkeddel, Jézus nevében kérünk. Amen. Isten igéjének hallgatására készülve testvéreim a 171. dicséretünket énekeljük, megáll az Istennek igéje. Testvéreim, az ige, melynek alapján Isten üzenetét hirdetni kívánom, közöttetek írva található az előbb olvasott ige szakaszban, az apostolok cselekedeteiről írott könyv 16. fejezetének 9. és 10. versében, valamint Mózes első könyve 12. részének 2. versében a következőképpen. Éjjeli látomás jelent meg Pálnak, egy macedón férfi állott előtte, aki kérte őt mondván, jöjj át Macedóniába és légy segítségül nekünk. Mihelyt pedig a látomást látta, azonnal igyekeztünk átmenni Macedóniába, mert megértettük, az Úr hívott oda minket, hogy azoknak prédikáljuk az evangéliumot. És a Mózes első könyvéből Isten szava, megáldalak téged, és áldás leszel. Köszöntöm sok szeretettel az Úr 2007. esztendejének találkozások vasárnapjára egybesereglett gyülekezetet. Isten hozott testvéreim, mindnyájatokat. Örülünk mindazoknak, akikhez a hívószó elérkezhetett, és megérkeztek, hogy együtt legyünk Isten színe előtt ezen a vasárnap délelőttön. Örülünk azoknak, akik helyből jöttek el ezen a vasárnapon Isten tiszteletére. Örülünk azoknak, akik vidékről érkeztek, akikhez eljutott hívásunk. Esztendőről esztendőre nagy gondunk, hogy hogy is fedezzük fel a vidéken élőket. Sokan vannak, akik Ráckevéről elszármaztak máshová, és nem tudjuk címünket. Ha segítenétek, hozzátartozók, vagy most éppen hazaérkezettek, ahogy másoknak is, sokaknak is, nektek is, postai úton is elküldenénk az erre a vasárnapra szóló meghívást. 2001 óta tartjuk ezt a gyülekezeti ünnepet. Július első vasárnapja, a találkozások vasárnapja. 2000. július 1-én, tehát éppen ma hét esztendeje, a reformátusok világtalálkozójának nagyon szép alkalma volt itt Ráckevén. Akkor egy kicsit
az ország jelentős része, református része ide figyelt. Több mint 600 vendégünk volt azon a vasárnapon, egyebek között a világ különböző pontjairól 6 református püspök is vendégünk volt. És ezen a vasárnapon avattuk fel Szegedi Kis István szobrát és egésznapos program, tudományos, építő és végül gyönyörködtető, szívet, lelket gyönyörködtető esti koncertprogram volt ezen a vasárnapon, így ünnepeltük azt a találkozást. Azóta minden év július első vasárnapján együtt vagyunk, kivétel volt a tavalyi esztendő, amikor éppen templomunk felújítása, belső felújítása folyt, és ezért októberre kellett halasztani, a hálaadással együtt szervezni meg a reformátusok találkozásának vasárnapját. Hadd idézzem röviden emlékezetetekbe a különösen emlékezetes alkalmakat. 2004-ben a szép sudártornyunk teljes megújításáért adhattunk hálát Istennek, és azért, hogy pótolni tudtuk azokat a háborúk során elveszített harangokat, elrekvirált harangokat, amelyek helye üresen állt tornyunkba. Két új harang szentelése is történt, akkor püspökünk szolgált közöttünk. A hősök harangja és a testvériség harangja, ezeket a neveket kapták ezek a harangok. Hősök harangja. Mindazok emlékére készült, akik a 20. században életüket veszítették, illetve áldozták Ráckeve polgárai közül. Két világháború, hitleri haláltáborok, szovjet hadifogság és haláltáborok, gulágok, az 1919-es vörös terror, megszálló gyilkosok önkényének áldozatul esett ráckevei polgárok emlékére szól minden kondulásával 2004. júliusa óta tornyunkban a hősök harangja. A másik új harang a testvériség harangja. A svájci testvérgyülekezetünk adományából öntettük ezt a harangot. És erre a kapcsolatra is utal a neve, de arra is figyelmeztet folyamatosan minden kondulásával minnyájunkat, hogy testvérei vagyunk egymásnak, összetartozunk, közünk van egymáshoz, felelősek vagyunk egymásért. 2005-ben a találkozások vasárnapján a templom tetőzetének teljes felújítása folyt éppen. Aztán régi szépségében készült el, s ragyog a nyári napfényben újra templomunk a színes mázas cserépfedéssel, s lett újra városunk egyik ékessége. Tavaly a templom belső felújítása készült el, eredményét mindenki látja. És ezzel a templom teljes felújításának végére értünk. Több mint 30 millió forintot fordítottunk rá, és köszönet mindazoknak, akik áldozatot hoztak Isten házának megújulásáért, külső-belső szépségéért. És azért is, hogy ez a szépség még este is, még éjnek évadján is látható legyen legalább valamennyire reflektorok fénye folytán. Voltak, akik erre is gondoltak, voltak, akik erre áldoztak, hogy ami szép, az folyamatosan élvezhető, látható legyen minden ráckevei polgárnak és minden ide látogatónak. Köszönet érte! Azonban nem maradtunk feladat nélkül akkor sem, amikor templomunk felújítását befejeztük. Gyülekezeti házunkat egy 40 négyzetméteres ifjúsági és énekkari teremmel szeretnénk bővíteni, hogy ne kelljen kiscsoportos foglalkozások miatt azt az igen nagy térfogatú termet fűtenünk. A mai energiaárak mellett ez egy nagyon fontos és érthető szempont.
Az engedélyezett terveink megvannak, a fedezet egy része is megvan az elvégzendő munkákhoz, és úgy tűnik pillanatnyilag, hogy szeptemberben tudunk a munkákhoz hozzáfogni, és azok jelentős részét még ebben az évben elvégezni, bár át fog húzódni a teljes befejezés a jövő esztendőre is. Ugyanakkor a már több mint 20 éve használt gyülekezeti házat is fel kell újítanunk, korszerűsítenünk. Feladat tehát változatlanul van, csak erőt és rávalót adjon Isten a véghez viteléhez. A gyülekezet áldozata tehát most ezt a célt szolgálja a napi szükségletek fedezetének biztosításán túl. A jövő esztendőben megszűnik gyülekezetünk esperesi székhely lenni. Mint eddig is, úgy a hátralévő időben is igyekszünk kihasználni azt az adottságot, hogy a Dunamelléki Egyházkerület legnagyobb egyházmegyéjének fővárosa lett városunk és gyülekezetünk, és az immár 11 esztendeje. Úgy gondoljuk, hogy a találkozások, közösségi együttlétek értéke egyre nagyobb. Egyre fontosabb fontosabbak ezek az alkalmak. Külső és belső erők egyaránt hatnak keményen a közösségek bomlasztása irányában az összetartozás tudatának megszüntetéséért. Amikor felelős helyről halljuk a felelőtlen kijelentést, hallja a jobbat remélő és csalódásai miatt zúgolódó magyar, el lehet menni, nyitva a határ, kívül tágasabb annak, akinek nem jó itt, akkor arra kapnak ösztönzést sokan, hogy hátat fordítsanak családnak, városnak, hazának, azoknak a közösségeknek, amelyek egybefogták, összetartották eddig e népet, és vándorbotot fogva szakadjon ki abból a világból, ahová Isten oda teremtette őket. Amikor a rengeteg jó évszázados igyekezettel kiépített egészségügyi hálózat fontos elemeit amputálják folyamatosan, azt magyarázva, hogy a csonkolás az reform, amely az egész test megerősödéséhez fog segíteni. Akkor nem csak az egyre rosszabb egészségi állapotban lévő népünk ellátása romlik rohamosan, hanem szellemi, lelki, fizikai emberérték állományunk egy jelentős része marad kenyérkereset nélkül, s fog vándorbotot, mint aki saját hazájában feleslegessé vált. De a külső tényezők mellett látjuk a belső bomlasztó erők jelenlétét is. Mindennapi esemény, hogy családok bomlanak fel, és esnek elemeikre, barátságok szakadnak szét, és rokoni kapcsolatok jelentőségüket vesztik, feledésbe merülnek. A teremtés jó rendjét, tisztaságát felváltja a rend nélküliség, zűrzavar, szennyáradat lepi el az élet sok területét, trónra kerül a szabadosság, és regnálása folytán törvénybe iktatódik a bűn szabadsága. Izolálódik az ember, ember az ember farkasává válik, és nem testvére, barátja többé.
Egy ilyen kortünetektől terhelt világban, Isten szerint gondolkodva nem lehet más a feladatunk, mint ellenállni ezeknek a folyamatoknak, s képviselni Isten gondolatát, amelyet most így fogalmazunk meg, rend és közösség. A közösség megtartó erő lehet azoknak, akik részesei, akik beletartoznak, és akiket a szeretet kapcsolat, számontartás kapcsolat szálaival elér és összefog. Mesterségesen elerőtlenített és a süllyesztő felé szorított nemzetünk számára megtartó erő az összetartozás, megtartó erő lehet a közösség ereje. Egy szál vesszőt eltörni könnyű. Egy szál hajat elszakítani, egy embert szakadékba taszítani lehet. De próbálj meg 20 vesszőt összefogva eltörni, egy hajfonatot elszakítani, vagy egy összetartozó közösséget likvidálni. Nem fog sikerülni. A közösségben megtartó erő van. A Szentírásban, mind az Ószövetségi, mind az Újszövetségi részben kulcsfogalom, Isten ügytervében, az emberi életrendje számára adott gondolatában alapfogalom a közösség. A görög koinóniának, a latin kommuniónak hívja ezt. Magyarul mi közösségnek nevezzük. Azért látjuk különösen fontosnak, hogy legyenek olyan alkalmak, amelyek emlékeztetnek arra, hová tartozol, kik között a helyed, kikre számíthatsz és kik számítanak rád, kik tartanak számon. Legyenek alkalmak, hogy tudd, vannak, akik kinyújtják kezüket testvérként feléd, s kezük melege, karjuk ereje, szívük szeretete, erő lehet számodra, kétségek és próbák között is. Megőrizhet, megtarthat a közösség. Az olvasott igében világtörténeti jelentőségű órában találkozunk Jézus Krisztus tanítványával, Pál apostollal. Urától kapott parancs szerint Ázsiából, pontosabban Kis-Ázsiából indul az evangéliummal, s Görögországba, Filippi városánál érkezik meg Európába az evangéliummal, a Krisztusról szóló örömhírrel. Itt indul a kereszténység európai története, és ez a történet, ha nem is töretlenül, de tart máig. Ha Pál, gondolhatnánk és mondhatjuk talán, nem teszi meg akkor azt a lépést engedelmesen, akkor ma Európában talán nincsenek katedrálisok, Leonardo és Raffaello képek, Bach muzsikája, és nem ülnénk itt mi sem ezen a délelőttön. De Pál Isten parancsának engedve átjött Európába, az evangéliummal, abba az Európába, ahol egy halódó, görög és latin kultúrán épülő, széthullóban és züllésben lévő római birodalmat talált, és itt alapoztatott meg, és kezdett épülni, keresztjén alapokon egy új Európa, bibliai renden, keresztjéni közösségi alapon. Így indult el Európa
máig tartó 2000 éves története. Hosszú folyamat volt e földrész megújulása, amely kicsiny kezdettel indult. Egy ember, Pál apostol, engedelmes volt Isten parancsának. Leírja az írás, hogy szíve szerint Ázsiába ment volna és törekedett volna mindenképpen az evangéliumban. De Isten elé állt, nem engedte a Jézus lelke, olvastuk az előbb az igében. Istennek más volt a terve, nyilván Ázsiával is, és Európával is. Nem engedte a Jézus lelke. És ő egy látomásban a segítségért kiáltó európai macedón férfi képétben találkozva, megértve Isten hívását és akaratát, engedelmeskedett annak. Az első európai város a görög Filippi volt, városa a Római Birodalomnak, ide érkezett Pál az evangéliummal. Egy ember által érkezett az evangélium. Itt kezdte hirdetni az ígét, a Jézus Krisztusról szóló örömhírét azoknak a keveseknek, akik zsidóként ebben a görög városban egy folyóparton gyülekeztek össze szombatnaponként. Itt kezdte hirdetni nekik az evangéliumot, beszélt Jézus Krisztusról, és az eredmény egy megtérő asszony volt, aki befogadta az evangéliumot. Lídiának hívták azt a bíboráros asszonyt. Sovány kezdet, kevés eredmény lehetne mondani rá, talán gondoljátok is. De igen, ez volt a kezdet. Ilyen kicsiny volt a kezdet, és ebből lett egy, ebből a kezdetből egy keresztjén rend és alapon épülő Európa. Isten gyermekeinek kitartó szolgálatával, sok áldozatával Isten felépített egy rendje szerint élő, vagy legalább rendje szerint élni igyekvő világot. Pál apostol azzal lett áldás számunkra, hogy engedett annak a vezetésnek, amely őt Európába irányította. Áldás lett. Milyen fontos dolog az, hogy valakinek az élete áldás-e, áldást hordozó-e. Nem bibliai személyekre vonatkozó kijelentés ez. A te életed értéke is az, hogy mennyi áldást hordozol. Hogy áldást hordozol-e egyáltalán. Ha az életünk célját és értelmét keressük, alig ha abban fogjuk igazán megtalálni, hogy sokat dolgozzunk, vagy sokat szórakozzunk, vagy sok pénzt keressünk. Ezek nem életcélok. Legfeljebb némelyik eszköze az életünk működésének. Az életünk igazi értéke az, hogy áldás vagyunk-e. Áldást hordozó élete az életünk, amelyből Isten nevére dicsőség származik, mások számára ajándék, áldás. Ahhoz, hogy bárki áldás legyen, családja, kisebb-nagyobb közösségek, népe, nemzete számára Istentől vezetett embernek kell lennie. Református kereszténynek lenni ennek tudatos vállalását jelenti, szeretnék áldássá lenni abban a világban, amelyben élek. Ennek feltétele pedig az, hogy Isten láthatatlan, de valóságos keze vezesse az életedet. Hogy ez megtörténhessen, ehhez bele kell kerülnöd ebbe a láthatatlan, de valóságos kézbe. A Biblia ezt úgy mondja, békességre kell jutni Istennel, Jézus Krisztus által.
Ha ez megtörténik, attól kezdve Istennek beleszólása lesz életedbe, s ha figyelsz rá, vezet. S így megállt, és áldás leszel. Aki Isten vezetésére bízta magát, azt ő látó emberré teszi. Megnyitja szemét, hogy többet lásson, mint más. Hogy a látszatok mögé is tudjon nézni és látni, és tudjon helyesen ítélni. Pál apostol korában, Ázsiából nézve, Európa maga volt a pompa, a fény, igazi Eldorádó. A görög és latin kultúra, filozófia, a tudományok, a gazdagok fényűzése dicső és hatalmas kontinenst sejtettek. A valóság azonban egészen más volt. A pompa a szegények verejtékén és vérén épült fel. Kevesen nagyon gazdagok voltak, és sokan nagyon szegények. Isten az ő gyermekének világosságot, látó szemeket, értő értelmet adott, hogy a valóságot lássák meg, s ne azt, ami közvetlenül a szemük előtt van, ami a látszat. Nem a fény, hanem az árnyék volt a döntő. S nem az épülés, hanem a romlás és rothadás járta át azt az Európát, ahová Jézus Krisztus küldte Pál apostolt az evangéliummal. És amikor ezt elmondom, én itt valami nagy áthallást figyelek meg. Amikor a 2000 évvel ezelőtti és a mai Európa helyzetét nézem. Sok fényes látszat mögött kiégett üresség, rend nélküliség, elbizonytalanodás és úttalanság, devianciák, azaz útvesztések és útvesztettek világa sok tekintetben a mai Európa. Egy neves lelkész költő írt erről az ígéről, amit olvastam, és arról, amiről beszélek, egy verset. Biztos vannak többen, akik ismerik ezt, de sokan vannak, azt hiszem, akik nem. Hadd idézzem fel ezt a verset, melynek címe Macedón férfi. Kitárt karokkal, sóvár szemekkel, remegő lábbal a tengerparton áll Pál. Jöjj Macedóniába, jöjj Európába, segíts! Mert bajok vannak Európában, szárnyaló filozófiánk van, de utcáinkon koldusok. Gitár zeng márványpalotákban, rabszolgák hátán szíj suhog. Bálványokkal tele a város, lelkekben űr, riadt magány. Mi újság, kérdik, s bomba robban Athén vagy Belfast piacán. Lázasan kutat a tudós, szuperbombát kotyvaszt az üstje, égnek mered a kölni dóm, és ég felé száll Auschwitz füstje. Futnak tőzsdébe, mulatóba, itt könny, amott közömbös arcok. Trágár, pálinka szülten óta, hazug békék, valódi harcok. Metróval száguldunk a mélyben, sebes húzat szemünkbe vág, de a mélyből felszínre robban az elfojtott ösztönvilág. Összkomfortos tömbházainkban ezrivel élünk, egyedül. És gyűlöli a gyalogjárót, ki sietve autóba ül. Többé egymásra rá se nézünk, szemünk a képernyőt lesi. Hálás vagyok, elég amin van, e szót vajon ki ismeri. Autója és luxus lakása, szép fia van az ifjú párnak, de mire szól, apu, anyu már árva lett, szülei válnak. Öreg otthonban él a néni, mi csak kell, megvan mindene.
évszám jön-e valaki hozzá, hogy elbeszélgessen vele. Kórházakban, szakrendelésen kiadnak sok száz leletet. E tevékenység mozgatója ügyintézés vagy szeretet? Milliós nagyvárosokban minden agyafúrt kényelem titkát sejtjük. Mindent tudunk már, csak egymást elviselni nem. Rakétaröptű életünket streptomicin gyomirtó vegyszer könnyíti, és hány emberünk volt életében boldog egyszer. Van-e értelme életünknek, semmibe hajló büszke ív? Művészetünk és irodalmunk absztrakt és nonfiguratív. És amikor végre úgy tűnik, tökéletesen szép az élet, mint váratlan befejezés, nyitott gázcsap, revolver, méreg. Új szexbombát a striptease bárban, beatzenét, jógát, heroint, horoszkópot, mágia titkát, új mámor kellene megint. Mámorok láncreakciója, lelkünkön rettentő bilincs, ennek a gyötrő szomjúságnak már enyhülése, vége nincs. Szomjasan várjuk, hogy segítsen rajtunk az ismeretlen Isten. Akartak segíteni már, vad eszmékkel, stampedli rummal. Pál, jöjj át, segíts, segíts az evangéliummal. Végigvonul a versen egy áthallás, a régi és a mai Európa dolga. A pálkorából való és a mai. És nem halucinál az, aki az áthallásra felfigyel. A mi rend nélkülivé vált, Isten nélküli világunkon Isten könyörülhet, ha adna hozzátérést. Áldást hordozók azok, akik ebben a szolgálatban engedelmeskednek Isten hívásának, küldésének, s az ő követeiként járnak küldetésben, Isten örömmondó békeköveteiként. Ráckevei reformátusok találkozásának vasárnapján lelke által közöttünk van az Úr Jézus Krisztus is. Találkozásunk akkor hordozhat áldást, ha vele is találkozunk. Ha kezébe veheti életünket, vezetése alá vonhatja gondolatainkat, látóvá teheti értelmünket, és megáldja engedelmességünket, amellyel szolgálunk, házunk népe és más közösségekben. Ekkor teljesül rajtunk Isten ígérete, megáldalak téged, és áldás leszel. Közösségápolás alkalma. Ez a mai találkozás is. Gyógyítsa Isten hitünket, engedelmességünket, vegye hatalmas kezébe életünket, hogy áldássá lehessünk-e világban az ő rendelése szerint. Amen. Válaszoljunk az ígére a 397. dicséret első versével, Ó Sion ébredj, töltsd be küldetésed!
Közös imádságban álljunk Isten színe elé, majd az Úrtól kapott imádsággal imádkozunk tovább együtt. Mennyei Atyánk, az Úr Jézus Krisztusban dicsőítünk és magasztalunk téged, aki a rend, kegyelem és közösség Istene vagy. Úr Jézus Krisztus, amikor test szerint is közöttünk voltál, közösséget formáltál magad körül, és ezt a közösséget óvtad és megtartottad. Köszönjük, hogy ez a szándékod, ígéd és lelked munkája által folytatódik. A te jelenlétedben formálódunk igaz, dicsőségedre és egymás javára szolgáló szent közösséggé, melyben megtartó erő van, és amely által mennyei erők és áldások áramolhatnak a nélküled megszegényedett világba. Kérünk téged, tőled kapott küldetésünket, hadd töltsük be, hadd tölthessük be. Kérünk téged, hadd legyünk készek életünket a te kezedbe odahelyezni, hogy akaratod szerint formáld és alakítsd azt, újítsd meg rajtunk a te képed, újítsd meg velünk való szövetségedet, hogy ebben a szövetségben élve végezzük el azt a feladatot, amelyet nekünk szántál, és amelyet ránk bízol, és amelyet számon is kérsz tőlünk. Kérünk téged, így áld meg népedet, gyülekezetedet, ebben a városban, és szerte a világon mindazokat, kik nevedről neveztetnek, Úr Jézus Krisztus, részesítsd szent küldetésedbe, add meg újra és újra a megbízást, a vezetést, és képesíts arra, hogy be is töltsük azt a feladatot, amit ránk bízol. Eléd visszük gyülekezetünk minden örömét és gondját hálaadással és kérések sokaságával. Kérünk, külső építéseink feladatában te légy segítségül, de add meg, hogy a külsővel együtt, bensőnkben, hitünkben, veled való kapcsolatunkban, egymással való közösségünkben is épülni és gyógyulni tudjunk. Kérünk téged gyülekezetünk betegeiért, öregjeiért. Kérünk mindazokért, akik sokféle terhét, alig győzve erővel, küszködve hordozzák, szabadításoddal, gyógyításoddal, békességeddel, erőd oda ajándékozásával, lásd meg őket, Urunk, emeld fel, tartsd meg, és áld meg életüket. Kérünk az emlékezőkért, megszomorodottakért, kérünk minden emlékezés, hadd emelje szívünket és tekintetünket rejád, aki adtál emberi életeken keresztül jó kincseket, ajándékokat nekünk. Áldott légy az ő életükért, mennyei Atyánk, te, az ajándékozó, kitől minden jó adomány származik. Hadd kérjünk, Urunk, a holnapért, hazánk, népünk jövendőjéért, kérünk, könyörülj meg rajtunk és tarts meg bennünket, ne engedd, hogy beszedelmes és veszítő erők hatalma végtelenségig szorongathasson bennünket, és a te hordozó, kezedben tartó és őriző irgalmad legyen győzedelmes és tartson meg bennünket. Áldunk egyúttal mindazok emlékéért is, akikkel sok július 1-i vasárnapon színed előtt együtt örvendezhettünk, akik helyből vagy messzünnen jöttek azért, hogy a közösséget, annak boldogító, örömteli alkalmát és érzését átéljék és gyakorolják, de már nincsenek közöttünk, nem lehetnek közöttünk, akár egészségük miatt, vagy azért, mert elszólítottad őket, kérünk, legyen emlékük áldott, és kérünk, hogy minden mai találkozónak, együttlévőnek hadd legyen szent és fontos a találkozások öröme és a közösség gyakorlásának alkalma. Jézus Krisztus nevében kérünk, Atyánk, ölelj át bennünket naponként szereteteddel, őrizd meg utainkon, erősíts meg feladataink teljesítése között, és add meg, hogy naponta hűséges, rád figyelő gyermekeid lehessünk,
akikre áldásodat adod, és ezt az áldást hordozhatják, és tovább adhatják sokaknak dicsőségedre, embertársaik javára. Jézus nevében hallgass meg, atyánk, kérünk. Amen. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. A mi mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne vígy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Az adakozást figyelmünkbe ajánlom, a jókedvű adakozót szereti és megáldja Isten. Énekeljük testvéreim most a 90. Zsoltár 9. versét, utána áldást vesz a gyülekezet, majd nemzeti imádságunkat, a himnuszt fogjuk énekelni. Mindezeknek utána Istennek népe, az Úr áldjon és őrizzen meg téged, ragyogtassa orcáját és könyörüljön rajtad, fordítsa az Úr az ő orcáját, tereját, és adjon néked békességet. Amen.